Itt vagyunk Dubicányban, a 2025-ös évi karácsonyi kézműves foglalkozás, amit remélem minden évben meg fogunk tudni tartani, úgy, hogy tavaly is, most idén is, és egy rendhagyó kézműves foglalkozás van, mert eljött hozzánk Balázs Csabáné, Dóra, és ilyen nagyon szép gyöngyel készült kis karácsonyi díszeket csinálnak a gyerekek, vannak kisebbek, nagyobbak. Nézzük meg, hogy mit csinálnak a gyerekek. A kisebbek ragasztanak a díszekre, apró kis szarvasokat, csengéket, karácsonyi motívumokat, apró gyöngyöket szólnak ragasztóval, és vannak a ügyesebbek, akik fel is fűzik a gyöngyöt, és ilyen szép kis karácsonyi fáról fűzik rá. Nagyon szépen ügyesek vagytok. Valaki még arra is figyel, hogy csak egy színű legyen. Nehéz? Mit mondtam? Nehéz?